Sziasztok! Én Kommentos 181 vagyok, és a csongrádi nagybaleset csongrádi nagytűz érdeklődőinek mutatnám, hogy mi történt. Bocsánat, kattogás, egy biciklivel vagyok. Hol van? A klíma? Egész végig éget. Még a statikusoknak is meg kell nézni, hogy mi lesz vele. Hát igen, mert a tető az felerogyott, ugye? Van 2 szakadás. Az a másik rész, na azt is megkapta meg. De az teljesen leégett. Az a fal, az kívülről lesz vizes? Nem, belülről folyt a víz. Belülről vizesedett? Persze, az mind. Szétszabadtak. Nyomatták azt kívül, belül gondolom. Még az a kémény is úgy áll, mint el akarna görni, nem? Látod? Nem hiszem. Nem hiszem, mert akkor azt nem hagyták volna úgy. Ami elégett tető, az berogyott a tetőtérbe, ugye? Tehát ami most nincs ment a tetőn, az befele fotyogott. Igen. Fotyogott az kifelé is, befelé is.